Már délután 14:30-kor minden készen állt az esti kiállítás megnyitóra. 60 éves a Győri Fotóklub Egyesület, ennek örömére pedig egy rendhagyó tárlatot szerveztek Győr egyik népszerű bevásárlóközpontjába. Ez egy nagyon fontos esemény, ez a jubileum az életünkben, és ez a jubileumi évnek a lezáró rendezvénye. Korábban már az előző év elején elkezdtük ezt a jubileumot ünnepelni, kezdtük egy fotós mállal, ezt követően számos rendezvényen vettünk részt a 60 év keretében, és sikerült kiadnunk egy csodálatos könyvet, 60 éves a Győri Fotóklub Egyesület címmel, ami egyesületünk történetét, történelmét foglalja össze, és a klubtagjainknak az aktuális legjobb fotóit láthatjuk benne. Az 1958-ban alakult egyesület a tradíciókra épít, egyre több fiatal szeretne hozzájuk csatlakozni, akik az idősebb generáció tagjaitól szeretnének tanulni. Egy 60 éves fotóklubnak a nagy előnye a tradíció az, hogy a múlt szellemiségéből tudunk táplálkozni, és a Győri Fotóklub Egyesület régi nagymúltú klubtagjaitól tudnak az új feltörekvő nemzedék tanulni, és ezáltal még inkább büszkék arra, hogy a Győri Fotóklub Egyesülethez tartoznak, és szerencsére sok-sok jelentkező van, aki a jövőben is szeretne hozzánk tartozni. Talán ez a kulcsa a mi sikerünknek, ezáltal van már 73 fős tagságunk. 52 nagyméretű képet helyeztek el az árkád aulájában, ezek mindegyike a klubtagok legkedvesebb képei közé tartozik. A bevásárló központban rendszeresek a különböző kiállítások és programok, erre is első szóra igent mondott az árkád vezetése. Egy abszolút színvonalas kezdeményezés, és emiatt is szeretünk volna teret biztosítani neki, ha már ekkora látogatottsággal bír a ház, szeretnénk igazából kihasználni, és igazából így helyileg abszolút teret ad egy helyi kezdeményezésnek, mint a Győri Fotóklubnak, főleg a 60 éves évfordulójuknak, és személy szerint én is imádom a művészetet, segít az embereknek szerintem kizökkenni a hétköznapokból, és egy picit más aspektusból megközelíteni a földi létünket, hogy itt azért elég jól visszatükröződik különböző jelenetekben, és emiatt tartottam fontosnak, hogy ha van rá lehetőség, akkor teret tudjuk neki biztosítani. Egy város számára mindig öröm, ha egy ott található kulturális egyesület jeles jubileumot ünnepel, ezért az önkormányzat egy különleges meglepetéssel is készült a fotósoknak. Egy bevásárlóközpont közepén vagyunk, ami azért is különleges helyszín a Győri Fotóklub Egyesület kiállításának, mert a bevásárlóközpontban mindenki látni és láttatni akarja magát. A Fotóklub Egyesület tagjai pedig a művéken keresztül szeretnének általános igazságokat kimondani, remélem, hogy sikerült is nekik, és teszik ezt 60 éve úgy, hogy Győrváros jó hírnevét viszik országhatárokon, és akár európai határokon is kívül is. Természetesen polgármester úr is felismerte ennek a jelentőségét, és Győrváros ezüst emlékért, mivel tünteti ki az Egyesület két alapító tagját, dr. Alexai Zoltánt és Dániel István urat, amihez innen is szívből gratulálok. Így néz ki az ezüst emlékérem, vélhetően ez a kitüntetés újabb löketet ad a születésnapos fotóklubnak, és még sokáig megörvendeztetik a győri és győr környéki művészetkedvelőket.